Vajon bármelyik labdával tudok gólt lőni? Itt láthatjuk a legjobbtól kezdve egészen a legrosszabb labdáig. Nézzük, melyikkel tudok gólt lőni. Kezdjük ezzel a labdával. 11-eseket fogok lőni. Innen, erre a pontra. És az a kapu, oda kell becélozzak. Nézzük, melyik labdával nem tudok gólt lőni. Ez az első, ez elég sima. Easyben benne is van a kapuba. Jöhet a következő szint. Ez a labda mehet is. Jöhet a második szint, ez is eléggé könnyű. Nincs semmilyen nehézség benne szerintem. Csak szimplán odafigyelsz. És benne is van a kapuba. Csak már kigurult, de benn volt. De lesznek ennél nagyon sokkal rosszabbak is. És amúgy köszönöm szépen a Kipstának, mert ez nagyon jó kapu. Te is szerezzétek be. Elég jók, igaz, hogy kicsik, de használhatók. A következő szint. Ez nem tudom milyen, megmondható. Ezt jól mellé lőttük. Na, hát akkor ez már nem sikerül ez a labda. Hát hihetetlen. Nézzük, akkor a következő szint sikerül-e. Nem tudom. Hát eléggé nem odafigyeltem. Inkább szerintem a videóra, de ez meg már benn van. Tökéletes lövés. És nézzük. Ettől eléggé félek. Benn van-e ez a nagy labda? Benn lesz-e vajon? Ez szerintem lehetetlen. De nézzük. És hát nem ment be. Sziasztok!